A gyermeknevelés során minden szülő találkozhat kisebb-nagyobb kihívásokkal, amelyek megoldása olykor összetett és sok türelmet igényel. A nevelési problémák, mint például a szabályok betartásának nehézségei, dühkitörések vagy a szorongás kezelése nem csak a gyermek fejlődésére, hanem az egész család dinamikájára is hatással vannak. De vajon léteznek-e jó módszerek a problémák megoldására? Erre válaszol a mai vendégünk, Újházi Tóth Enikő pszichológus. Tartsanak velünk, már is kezdünk! Üdvözlöm a stúdiónkban, köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. Én köszönöm a meghívást. Ahogy nincs két egyforma gyerek, úgy nincs két egyforma szülő sem. Családonként eltérhetnek a különböző nevelési technikák és stratégiák. Hogyan mutatkoznak meg ezek a gyermek viselkedésében? Igazából nem feltétlenül mutatkoznak meg ezek a különbségek, ugyanis az a legfontosabb, hogy a szülők önazonos nevelési stratégiát válasszanak a gyermeknevelésben. Továbbá nagyon fontos, hogy figyelembe vegyék a gyermekek egyéni szükségleteit is, és ahogy az imént elhangzott, ugye nincs két egyforma szülő és nincs két egyforma gyermek, tehát hogyha megfelelően van kiválasztva a nevelési stratégia, lehet alapvető különbség például két család között, de ez nem feltétlenül mutat valamilyen tünetet a gyermek viselkedésében. Akkor van probléma általában, hogyha nem önazonos a nevelési stílus, amit a szülők kiválasztottak, vagy nem a gyermek számára megfelelő, esetleg a szülő túl gyorsan, túl gyakran váltja a nevelési stratégiáit, ami miatt a gyermek nem érzi magát biztonságban, nem alakul ki az a biztonságérzet, hogy tudja, hogy bizonyos cselekvéseknek mi lesz esetleg a következménye. Mire figyelhetnek ilyenkor a szülők, hogyan lehet önazonos nevelési stratégiákat kiválasztani? Hát ami általában, vagy mostanában igazából szinte a csapból is folyik, az az önismeret fontossága. Tehát nagyon fontos tisztában lenni a szülőknek a saját temperamentumukkal, azzal, hogy milyen elveket szeretnének átadni a gyermekeiknek, és fontos, hogy olyan stratégiákat, olyan nevelési módszereket válasszanak, amelyeket akadály nélkül bele tudnak építeni a saját viselkedésükbe. Például egy halkabb, akár szorongóbb szülő nem biztos, hogy célszerű, ha nagyon szigorú nevelési elvet választ, mert nem biztos, hogy annyira önazonosan tudja képviselni majd ezt a működést. Milyen nehézségekkel kell szembenézniük az első gyermekes szülőknek, akiknek ugye különösen bonyolult lehet a feladatuk, hiszen nincs még előttük minta? Számomra nagyon sok szülő azt jelzi vissza, hogy az a legnagyobb nehézség számukra, hogy túl sok az információ a nevelési elvekkel kapcsolatban. Nyilván kapnak tanácsokat a származási családjuktól, akár a párjuknak a családjától, az interneten is számos cikkbe belefutnak, akarva akaratlanul, ezáltal túl sok választási lehetőségük van, és sokszor abba a hibába esnek, hogy ezekben a választási lehetőségek között csaponganak. Tehát egyszer elkezdik a következetes nevelést, utána inkább megengedő válnak, vagy ráhagyó nevelést alkalmaznak, és ebben ők is elvesznek, de a gyermek is. Hogyan tudják az új szülők ezt a rengeteg információt megfelelően szűrni? Vannak erre módszerek? Itt megint az önismeretet hoznám be, tehát hogy az alapján válasszanak akár ilyen nevelési stratégiákat vagy módszereket, jó tanácsokat, amelyeket be tudnak fogadni, és úgy érzik, hogy ehhez nem kell levetkőzniük önmagukat, vagy nem kell teljesen megváltozniuk ahhoz, hogy ezt alkalmazni tudják, valamint nagyon fontos figyelni arra, hogy a gyermek ezekre a módszerekre hogyan reagál. Hogyan tudják ezek a szülők, hogy nem csak nehézségekbe ütköznek, hanem akár viselkedési problémákkal néznek szembe a gyermekükkel? Ez egy nagyon fontos kérdés. Én azt gondolom, hogy ha a nevelési stratégiában megjelenik a következetesség, azonban ennek ellenére fennállnak a viselkedési problémák, akkor annak a hátterében valamilyen komolyabb tényező állhat. Én azt szoktam javasolni a szülőknek, hogy ha eszköztelennek, bizonytalannak érzik magukat, akkor érdemes egy szakembert felkeresni, akár pszichológust, akár felkeresni a gyermekkel foglalkozó pedagógusokat, és tanácsot kérni tőlük, hogy ők mit látnak a gyermek viselkedésén, milyen irányba érdemes elindulni. Ugye nagyon fontos, hogy
A szabályokhoz akkor tudnak alkalmazkodni a gyermekek, hogyha a következetességet megtapasztalják otthon is, és az intézményben is. Előfordul gyakran, hogy például az intézményben nem mutatkozik magatartási probléma, de otthon igen, vagy akár fordítva. Ilyenkor, hogyha a pedagógus és a szülők együtt tudnak dolgozni, együtt tudnak működni, össze tudják hangolni azt, hogy mit is várnak el a gyermektől, akkor ezek a magatartási problémák mérséklődnek, vagy akár el is tűnnek teljesen. Hogyha ezeknek a hatására sem áll be változás a gyermek viselkedésében, akkor célszerű egy szakemberhez fordulni, aki sokkal hatékonyabban fel tudja ismerni az ilyen problémákat. Vannak olyan viselkedési minták, amik minden esetben magatartási problémákra utalnak, hogyan lehet ezeket észrevenni? Szerintem nem általánosítható, vagy nem nevezhető kifejezetten egy vagy két viselkedési mintázat riasztónak. Amire tényleg érdemes figyelni az az, hogy a gyermek hogyan viselkedik, akár egy új helyzetben, akár már ismert helyzetben, hogyan reagál a szabályokra, milyen a figyelme, mennyire tud egy adott helyzetben több ideig kitartóan figyelni és dolgozni. Ezekre nagyon jó szeme van egyébként a gyermekeket ellátó pedagógusnak. Én legtöbbször azt tapasztalom, hogyha a szülő maga nem veszi észre, mert esetleg nincs rálátása arra, hogy más gyermek hogyan működik, és ugye a saját gyermekének a működését már megszokta, megismerte, és számára teljesen természetes, akkor amikor elkezd intézménybe járni, akár bölcsödébe, akár óvodába, akkor a pedagógusok egy idő után felhívják a figyelmüket arra, hogy itt valami állhat a hátterében a viselkedésnek, a sajátos viselkedésnek. Mit tehet a szülő, hogyha nem tud szót érteni a gyermekével, hogyha ezeket a sajátos magatartási mintákat nem tudja kezelni? Először is szakember segítségét tudja kérni. Továbbá szerintem a legfontosabb az, hogy megpróbálja megkeresni ennek az esetleges okát. Tehát, hogyha azonosítható egy ok, akár egy otthoni komolyabb konfliktus, akár egy nagyobb változás a gyermek életében, akkor elkezdhet erre reagálni a szülő, ehhez igazítani akár az ő reakcióit. Sok esetben tapasztaljuk azt, hogy azért jelentkeznek magatartási problémák, akár otthon, vagy viselkedési problémák, mert a gyermek meg nem értettnek érzi magát, ugyanis a szülő nem azonosítja megfelelően az érzelmi állapotát a gyermeknek, ezáltal nem megfelelően reagál az adott szituációra. Ezeket nagyon szépen lehet finom hangolni, és ha a mértéke nem túl nagy a problémának, akkor akár a szülő otthon is tudja kezelni. Említette, hogy ugye meg kell keresni a kiváltó okot. Milyen okok szoktak felbukkanni, amikor így ezeket keresik a szülők? Többféle ok felbukkanhat, például, hogyha a gyermek életében egy nagyobb változás állt be, akár egy hozzátartozó elvesztése, akár válás, akár intézményváltás, költözés, bármi olyan, ami az addig megszokott mindennapi életét megváltoztatja valahogy. Gyakran tapasztaljuk például azt, hogy a gyermekek viselkedési sajátosságainak hátterében az áll, hogy nincs egy kifejezett napirendje a gyermeknek, vagy éppen túl van terhelve egy gyermek. Az óvodáskorban is már egyre több szakkör jellegű foglalkozás elérhető, amire mindig nagyon örülünk, hogy a szülők egyre több ilyen helyre elviszik a gyerekeket, de sokszor úgymond átesnek a ló túloldalára, és az óvodás gyermeknek egy szabad délutánja sincs, mert hol focira járunk, hol néptáncra, és mivel ilyenkor még nagyon nagy mértékben fejlődik az idegrendszerük, ezért elengedhetetlen számukra megfelelő mennyiségű és minőségű pihenés, ami hogyha nem valósul meg, akkor sokszor magatartásbeli sajátosságokhoz is vezethet. Sokat hangsúlyozta a szakértői segítséget is, ennek ellenére azonban ez nem helyettesíti a szülő feladatát. Hogyan tudják a szülők kiegészíteni az ilyen kezeléseket? Gyermekkorban minden esetben a szakember aktívan bevonja a szülőt a folyamatba. Ahogy az imént elhangzott, a szülőt nem helyettesíthetjük, és nem oldhatjuk meg helyette ezeket a nehézségeket. A szakemberek általában úgymond iránytűként funkcionálnak ezekben a történetekben, támogatják a szülőket, edukálják a szülőket azzal kapcsolatban, hogy miért történhetett, milyen változást kellene eszközölni annak érdekében, hogy a gyermek magatartása javuljon, vagy a magatartási problémák mérséklődjenek. A magatartási problémák mellett egyéb dolgok is felmerülnek a gyermekek életében, ami nehézséget jelenthet nekik, például a szorongás. Hogyan tudják a szülők ezeket a problémákat kezelni?
Itt is nagyon fontos azonosítani a kiváltókat, ez gyermekenként teljes mértékben eltérő, sőt, nagyon sok esetben maga a szorongás tünete is nagyon eltérő. Van olyan gyermek, akinél nagyon nehezen észlelhető, mert például a pedagógus is azt látja, hogy az óvodai csoportban, vagy akár az osztályközösségben nem helyezkedik peremhelyzeten, ugyanúgy kapcsolódik a társaival, de bizonyos helyzetekben zárkózottá válik, elsírja magát, megtagadja a kommunikációt. Minden esetben tényleg az elsődleges dolog azonosítani azt, hogy történt-e valami negatív élmény, akár például nagyon gyakori, hogy szerepléssel kapcsolatban jelentkezik maga a szorongás, és akkor szembesül a szülő először azzal, hogy szorongással állhatnak szemben. Tehát fontos térképezni azt, hogy a gyermeket érte bármilyen negatív élmény, és sok esetben ez szülőként nem biztos, hogy negatív élménynek tűnik, de maga a gyermek valamiért negatív élményként élte meg azt az adott szituációt. Ilyenkor érdemes ezeket a szituációkat újra átbeszélni, beszéltetni a gyermeket arról, hogy ő hogyan érezte magát. Nyilván ehhez nagyon fontos, hogy már magában a nevelési stílusban, a nevelési hozzáállásban megjelenjen az, hogy a szülő képes legyen visszatükrözni a gyermeknek azt, hogy a gyermek az adott pillanatban hogyan érzi magát. Ezáltal a gyermek rátanul arra, hogy egy adott érzést hogyan lehet kifejezni, hogyan lehet kimondani, hogyan lehet elmondani szavakkal. Hogyha ez megvan, akkor egy ilyen helyzetet akár a szülő is nagyon könnyen kezelhet. Amennyiben ennek is megint csak a mértéke túl nagy, vagy a szülő azt érzi, hogy ezzel a problémával szemben eszköztelen, akkor ismételten érdemes szakemberhez fordulni. Ebből az következik, hogy a jó kommunikáció a szülő és a gyermek között nagyon fontos. Hogyan lehet kialakítani egy megfelelő kommunikációs környezetet a családban? Nagyon fontos, hogy attól függetlenül, hogy koragyermekkorban még nem feltétlenül érti a gyermek az ok-okozati összefüggéseket, ettől függetlenül a szülő alkalmazza a mindennapi kommunikációjában. Például, hogy egy életszerű példát mondjak, amit biztos akár gyermekkel rendelkező, akár gyermekkel még nem rendelkező nézők is ismernek, hogy egy bevásárlóközpontban a gyermek nagyon-nagyon hangosan sír, szinte már hisztizik, mert szeretne valamit. Ezt a helyzetet meg tudjuk előzni azzal, hogyha elmagyarázzuk a gyermeknek, hogy most elmegyünk a boltba, most csak ezt és ezt fogjuk megvásárolni. Abban a helyzetben, hogyha úgy döntünk, hogy valamit a gyermek is választhat magának, akkor ezt előre kommunikáljuk neki, hogy akkor a vásárlás végén választhat magának valamit. Akár felajánlhatjuk neki, hogy választhat magának egy édességet, vagy egy apróbb értékű játékot. A gyermek nem biztos, hogy érteni fogja rögtön, de minél gyakrabban alkalmazza ezt a megoldást a szülő, annál inkább kiszámíthatóbb lesz a gyermeknek, akár egy váratlan helyzet, akár egy olyan helyzet, ahol túl sok inger veszi körül, mint például egy bevásárlóközpontban. Az Z-generáció tagjai lassan eljutnak odáig, hogy ki előbb, ki később, de gyereket vállalnak. Vannak-e olyan generációs problémák, amikkel specifikusan ezek a szülők fognak találkozni? Ez egy nagyon jó kérdés, és ezt én is kíváncsian fogom követni, ugyanis nagyon is látható, hogy a generációk között milyen nagy eltérés van a nevelési elvekben és a nevelési megoldásokban. Én azt gondolom, hogy nagy valószínűséggel az Z-generációnál is az egyik alapvető probléma az lesz, hogy túl sok a lehetőség és túl sok az információ. Tehát amire figyelni kell, az, hogy ezeket az információkat hogyan szűrjük. Beszéltünk arról, hogy a gyerekeknek személyre szabottan kell a nevelési stratégiákat kiválasztani, de vannak-e olyan stratégiák, amiket a pszichológia egy az egyben elítél és kerülendőnek tartja? Én inkább azokat emelném ki, amelyeket favorizálja és népszerűsíti. Az egyik a következetesség, tehát hogy ne a szülő hangulatától függjön az, hogy egy adott kérésre, igényre hogyan reagál, hanem ez mindig legyen tényleg következetes. Valamint az, hogy legyenek szabályok, amelyeket a szülő bármennyire fáradt, bármennyire kimerült, bármennyire nehéz az adott szituációban alkalmazni, érje el azt, hogy ezek a szabályok érvényesüljenek a gyermek életében. És amit már az imént beszéltünk, a kommunikáció, tehát az, hogy az értő nevelés, hogy a gyermek érzelmeire megfelelően reagáljon, kommunikáljon azzal kapcsolatosan, hogy érezheti magát a gyermek, és mintát adjon azzal kapcsolatban, hogy az adott
egy adott érzelmi helyzetben hogyan kell reagálni szülőként. Gyakran találkozom olyan helyzettel például, hogy a szülők nem merik a szomorúságot megélni a gyermek előtt, akár egy közeli hozzátartozó elvesztése esetén nem sírnak a gyermek előtt, nem beszélnek arról, hogy milyen negatív érzések vannak bennük. Ezáltal a gyermek nem kap olyan mintát, hogy hogyan lehet megküzdeni egy ilyen helyzettel, vagy hogyan kell viselkedni egy ilyen helyzetben. Előfordulhat az is, hogy pont az a minta rögzül benne, hogyha szomorú vagyok, hogyha fáj valami, fáj belül valami, akkor azt nem mondhatom el másoknak, hanem azzal egyedül kell megküzdenem. Ebben a témában felmerülhet az a kérdés is, hogy a gyermekeknek korra lebontva a különböző nevelési stratégiákat érdemes-e alkalmazni. Én inkább a kommunikációt bontanám le korra, tehát ugye, mint az imént is említettem, hogy kora gyermekkorban az ok-okozati összefüggéseket még nyilván nem értik meg olyan könnyen. Ez inkább óvodáskortól kezdve alakul ki náluk, de ettől függetlenül szerintem fontos fokozatosan hozzászoktatni őket ahhoz, és ne csak egyik napról a másikra bevezetni azt, hogy akkor a bevásárlás előtt is monológot mond anya vagy apa arról, hogy mit is fogunk most csinálni a boltban, valamint az érzelmekre való reakció az, ami egyre inkább elmélyül. Tehát még koragyermekkorban, akár a dackorszak környékén sokkal egyszerűbben reagálunk a gyermek érzelmi állapotára, nem magyarázzuk meg olyan részletesen, hogy ő miért érezheti így magát, míg ahogy haladunk előre az életkorral, már jelezhetjük a gyermeknek egy adott helyzetben, hogy megértjük, hogy jelenleg szomorú, de egyben mérges is ránk. Tehát visszajelezhetjük, hogy egyszerre érezhet több dolgot is. Valamint fokozatosan beépíthetjük a kommunikációnkba azokat a javaslatokat is, amelyekkel a gyermek az adott érzelmi állapotot megfelelően tudja kezelni. Eddig is nagyon sok hasznos információ elhangzott, de lenne esetleg olyan tanácsa azoknak a fiatal felnőtteknek, akik fiatal gyermeket nevelnek, vagy éppen gyermekvállalás előtt állnak? Ez egy nagyon jó kérdés. 2 könyv jutott egyébként eszembe, amit így nagyon jó szívvel tudnék javasolni. Az egyik Kim John Payne Melegszívű nevelés című könyve. Továbbá szintén ettől a szerzőtől az Egyszerűbb gyermekkor című könyvet tudom nagyon jó szívvel ajánlani. Nagyon aktuális kérdéseket boncolgat, akár a digitalizációval kapcsolatban, hogy a gyermekeknek mennyire van szüksége egy bizonyos életkorban, akár okos eszközre, akár rengeteg ingerre. Nagyon szépen levezeti tényleg a szerző, valamint Deliága Éva összes művét. Neki három olyan könyve van, amit nagyon gyakran szoktam javasolni a minket felkereső szülőknek. Az egyik a Mit kezdjünk az akaratossággal, mit kezdjünk a hisztivel, és mit kezdjünk az agresszióval. Van egy társszerző, akinek sajnos most nem jut eszembe a neve, viszont ő nagyon aranyos kis mesékkel bővítette ki ezeket a könyveket, és ezekben a mesékben pont olyan nehézségekkel küzdenek a szereplők, mint amilyennel a gyermek, és ugye a gyermekkorban inkább a meseszereplőkkel vagy az állatokkal tudnak a gyermekek azonosulni, és így a meséken keresztül sokkal hatékonyabban be tudjuk építeni a mindennapjaikba vagy a viselkedésükbe azokat a megküzdési módokat, amelyekkel hatékonyan tudják kezelni ezeket a helyzeteket. Köszönjük, hogy eljött, és köszönjük az ajánlásokat és a nagyon hasznos információkat is. Én is köszönöm a meghívást. A nézőknek pedig köszönöm szépen a figyelmet, tartsanak velünk legközelebb is. Viszontlátásra!